Sok szeretettel köszöntök mindenkit, eljött a nap, ugyanis ki fogom sorsolni azt a szerencsés személyt, aki gazdagabb lesz egy Select Nitro pergetőbottal. De még mielőtt ezt megtenném, előtte szeretném megköszönni azt a rengeteg pozitív, építő jellegű hozzászólást, amit a legutolsó feltöltött videómhoz írtatok. Egész egyszerűen nem tudok vele betelni. Szóval köszönöm szépen. És most nézzük, hogy kié lesz ez a fasz a kis pálca. Nézzük, hogy ki lesz az a szerencsés, aki megnyeri a Select Nitro pergetőbotot. Először is belépek a saját YouTube csatornámra. Jól látszódik, hogy meg van nyitva a Twitch-es film. Megosztás, link másolása, ezután átlépek a Safari-ra, találtam egy nagyon jó kis programot, itt fogom kisorsolni a szerencsés nyertest, a másolt linket beillesztem, és rányomok a Fetch gombra. Nagyon fontos, hogy a 2-es opciót választom, és egy kulcs szavat fogok beírni, egész pontosan a favorit bot hosszát. Continue. Látszódik, hogy 178-an írtátok le helyesen a botnak a hosszát, úgyhogy nem maradt más hátra, nézzük, hogy ki nyeri ezt a szuper kis pergetőbotot. Bagdi Zoltán 892. A következőt írta: Szia, ismét egy jó videót láttunk, régóta nézem a filmjeit, meg voltam róla győződve, hogy fel vagyok iratkozva. Na most pótoltam. A bot hossza Favorit X1 183 cm. Kedves Bagdi Zoltán, nagyon szépen köszönöm a hozzászólásodat, tiszta szívből gratulálok a nyereményedhez, bízom benne, hogy személyesen adhatom át neked ezt a szuper kis botot, jó rángatást hozzá, és sok-sok szép halat a 2024-es évre. Még a végére annyit, hogy szeretném mindenkinek megköszönni a rengeteg feliratkozást, a pozitív hozzászólásokat, és azt, hogy szeretitek a Pikkely Rámot és annak munkásságát. Egy valamit ígérhetek, 2024-ben szeretnék még több tartalmat hozni nektek, ugyanebben a minőségben és ugyanezzel a lendülettel. Boldog új évet mindenkinek! 2024 Pikkely Rám! Adios! Sziasztok! Görbüljön mindenkinek!